Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, újra itt vagyunk, eltelt egy hét, a múlt héten sokat vicceskedtünk, ezen a héten nem annyira vicceskedésről fog szólni, hanem próbálunk normális eredményeket menni, de olyan autókkal, amelyek igazániból inkább a flotta eladásban erősködnek, cserébe mind a kettő különleges, vagy felszereltségben, vagy motorban, vagy akár mindkettőben. Itt van velünk egy Opel Insignia összkerekes 2 liter turbó, és itt van velünk egy Ford Mondeo kombi, amelyben nagy dízel motor van a maga 180 lóerejével. Azzal is fogunk kezdeni, nem véletlenül ketyeg itt a háttérben János. Nyilvánvalóan mindannyian tudjuk, hogy a 2 literes turbó valószínűleg többet fog tudni, de mit várunk ezektől az autóktól? Főleg a Fordról most. Azt gondolom, hogy a Mondeóra, meg a Ford termékekre mindig is az volt jelent, hogy sportosan vezethető. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez most az új tudja. Van egy elképzelésem, ugye már vezettem, de majd most kiderül. Bizony az elmúlt években volt sok sportos sporttermék a srácok kezei között. Hogy csak a lényegi modelleket említsem, meghajtottunk 2013-ban ST Focust, amely a 2 literes turbós változat volt a hozzá passzoló 250 lóerővel. Nagyon kellemes, lenni is megy, fenn is megy, úgyhogy nagyon jól vezethető. Mindkét pilótánk jól teljesített és szerették a modellt, és a végére Csabi 48 hetet futott, pedig az ST-ben még nem volt sperdifisel. Mi vagyunk a világon az egyetlen olyan csapat, akinél ez az autó jobb volt, mint a Megane RS. Az új Mustang már nem nyerte el ennyire a srácok tetszését, pedig az 5 literes verzió volt nálunk tavaly. Pocsék volt. A csúcs mégis a Focus RS volt 2017-ben, amely mindenkit meglepett, hiszen Csabi 47.2-es ideje minimálisan maradt el az utcai autók legjobb idejétől. Kijelenthetjük azt, hogy a jelenlegi tényleg legjobb Hot Hatch? Én azt gondolom ki. És az Insignia meg szerintem kifejezetten sportos lett az új hangolva. Ugye ez az autó azért van itt, mert Dános András, ugye a Opel Magyarországnak a kommunikációs vezetője kifejezetten kért, hogy ezzel menjünk, mert őt érdekli, hogy az autó mit fog menni. És az az érdekessége, hogy ez egy ilyen OPC line-os, hogy az újból nincs OPC, viszont van GSI, ami most mutatkozott be. Na, a GSI alig tére lett, kicsit lentebb ül, de alig. Tehát tényleg ebben ugyanaz a motor van, ugyanúgy 260 lovas és ugyanúgy összkerekes, tehát biztos, hogy egy ilyen érdekes autó lesz itt. Nem hiszem, hogy rekordot fog menni, de mivel kérték, hogy menjünk vele, hát menjünk vele. Az Opel sportos részlegétől, az OPC csapattól is sok modell jutott már el hozzánk szerencsére. Ha már Insigniáról beszélünk, akkor a 325 lovas Unlimited verzió is volt nálunk, sajnos automata váltóval. A 2.8-as turbós motor ugyan jól teljesített, de a súly volt a legnagyobb ellenfele az autónak. Az 51.3-as idő kimondva sem annyira jó, és a srácok persze a váltót szívták a legjobban. Úgy, hogy van, kihajítanám belőle. A 210 lovas Nürburgring Edition Corsa OPC agresszív kis kocsi volt annó 2012-ben, a 49.4-es ideje nagyon jónak számított. A fiúk dicsérték, és főképpen a Sper differenciál műnek köszönhetően tudtak egymástól mindössze 0,2 másodpercre autózni. A csúcs OPC mégis 2014-ben jutott el a kakucsringre, amikor az Astra jelent meg. Ez a kocsi utcára már szinte nem való, hiszen 2 literes turbós motorja és 19 szoros kereke inkább a versenypályára termett. A 47.8 annó abszolút időnek számított, leverve X6, X5 M modelleket és többek között a konkurens Megane RS-t is. Neked vélemény Mondeo főképpen? Nekem mind a két autó ugyanannyira nem ismert, tehát gyakorlatilag én az Insigniától várok egy icipicit többet, mert sok jót hallottam róla, ugye tőlem? sokan... Nem, jó, nem ő is mondott jót róla, igen. Nem, ugye sokkal könnyebb lett, mint az elődje, tehát az Opelnál azért a tömeg az mindig is probléma volt, és hogyha azért Mazda 6-hoz próbál hasonlulni, akkor azért biztos, hogy egy jó vezethető autónak kell lenni. Mondeót egyáltalán nem ismerem, de hát mindjárt meglátjuk. Mondeóval kezdünk, játszunk. Aztán te kezdesz. Ezen bármit le lehet kapcsolni, Jani? Azt nyom ki. Nem, igen, és most menjünk fel még. Akkor ennyit tudsz. Ennyi? Nem, semmi. Ennyi. Oké. Ilyen a pályán. De nagyon ügyesen innen tudod nyitni a csomagtát. Az jó, jó tudni.
néz ki rosszul egyébként ez az új kombi, nekem kifejezetten tetszik. Azt kell mondjam, hogy ebben a kategóriában nagyon sok szép kombi van. Beleértve akár, ugye most az Insigniából nem kombit hoztunk, de valahogy ebben a méretben mostanában gyártott nagyon eltalálták. A kombi meg nagyon eltalálják a formánkat, igen. Tehát, hogy, és egyébként szerintem persze mindig kategória ezt szoktuk mondani, de ez az egyik legnehezebb. Most már annyi jó modell van benne. Szerintem már minden kategóriában baromi nehéz választani. Ugye ott a Passat, ott a Mazda 6, amit emlegetett, ugye ott van ez, Mondeo, Kia Optima. Mindegyik csodálatos. Közben elrajtoltunk. Hát Mondeo kéziváltós egyébként? nem, automata mind a kettő. Ugye azt még jól tudni az OPC lányos, ez fokozató már. Azt. Úgyhogy így. Egyébként nem mozog rosszul. Nem, pont ezt akartam mondani, nem mozog rosszul, és nem tűnik annyira igazán lassú történetnek, tehát jó, mondjuk azért 180 lovas dízelből ne is legyen lassú. Úgy kéne, hogy egy bevásárlás után kihozzuk, és akkor megnézzük, hogy csomagtartó vagy nagyon örülnék ki a Petrányi, hogy tönkretesszük az autóját, tényleg. Ja, azon úgy átszökkent. Átszökkent, és csak egyet pattant el. Figyelj, egy ilyen 51-2. Én már nem merek ellene tippelni, mindig eltalálom. Hú, miért beletől. Úszkál, igen. Azt kell mondom, hogy egy lágy autó, az ő hozzá jobban illik. Igen. Ez nagyon szépen kigyorsult. Aha. Tök jó. Nagyon jó. 53-267. Biztos. Nem. Mazda CX-5 2017 mögé, Volkswagen e-Golf elé. A pár héttel ezelőtti CX-5 megverte. Az mondjuk azért viszont érdekes. Az Oké, baj. hogy 2,5 benzin, de Hát akkor is. de hát az akkor is baj. Igen. Az baj. Azt mondjuk jó lenne, hogyha legalább azt visszaszorítanád, mert az kellemetlenül hangzik egy Na, picit. megyek. Menjél, cseréljetek. Ne mondj semmit. A múlt heti emlékek jöttek elő. Hangosabb kuncogást hallottam. Tájékoztass, mi volt a kuncogás lényege? És nem a Drift Mercire gondoltál. És nem a Drift Merci, igen, tehát nem tudom, a Lincoln, meg ez valami közük van egymáshoz. Amerikába fel, ez is ugye amerikai. igen. Érezni Nagyon lágy talán? van rá esély. Igen, de az első egy-két kanyar az vicces volt, mert a hátulja külön életet élt, annyira mozog, semmi tapadása nincsen. Akkor persze egyből beavatkozik, hiába van kikapcsolva, amit lehet, de igen, a legfőbb probléma ez volt, hogy nagyon lágy, és az egész úgy billeg. Nem volt annyira nagy hajó feeling, mint a Lincolnban természetesen, de hát azért közel állt hozzá, tehát egyből eszembe jutott, hogy hát hol vagyunk most. Pedig egyébként a 180 lótól úgy vár az ember. Nem érezni. Nyomatéka van, mert ív belső kerék, mikor rálép szűk kanyarba, egyből elkezd forogni, meg kicsit süvít, de nem megy előre az autó, tehát elkezdi fékezni, vagy... Szóval, hát... Egyébként 53-2 volt, az azt jelenti, hogy a pár héttel ezelőtti kettőfeles Mazda CX-5 mögé. Igen. Erre mondtuk a Janival, hogy mondjuk az baj. Igen, azért annál egy picit hogy annál jobbat neki kéne. jobbat kéne tudni, igen 180-as dízelből, úgyhogy Igen. mondtam neki, hogy legalább ennyit... Jó, szerint Iha, ő jobbat szeretne ezzel. igen, ez viszonylag bátor volt, na. Szóval nyilván megint az lesz, hogy a második ember az egy picit jobban jár, mert legalább a hátulja nem csúszik el neki, tehát szerintem azért egy picit fog sikerülni. Hát ha egy Mazda CX-5-öt legalább azért még leverjünk. Biztos. 52-4-85. Azért. Igen, tehát 8 tized, igen. Úgyhogy így az- már egyen jó. Meg ez egyébként BMW egy... i3 Rexes mögé, BMW 320D elé. Mondjuk 320D elé az nem az rossz, még de az régen még volt, és téli gumis régi volt, igen, az nekem is úgy rémlik, hogy az szenvedett hátrányt. Igen. Figyelj, azért az 52 egy ilyen temétől, Nem, az már nem olyan oké. rossz, az már nem szígyik. Igen. Igen.
Gyorsan legyünk rajta túl. 52-4, így már nem olyan rossz, 8-del jobb, és egy BMW 320 DLE, azt megbeszéltük, hogy az nagyon régi, Csabi mondta, hogy az még térigum is volt, és i3 mögé. Így azért az 52 közepi idő, azt szerintem az már nem olyan baj. Egyrészt valószínűleg bemelegítette nekem Csabi egy kicsit. Igen, azt mondtam, az első két kanyarba elúszott, és akkor egyben megfogtam. Most is úszkál, csak olyan nagyon vicces, hogy rájöttem így két kanyar után, hogy hagyod elúszni, aztán kicsit nyitsz a kormányon, gáz, és akkor kimegy. És ha ez véletlen túlzásra viszed, akkor csinálj egy trrr, és visszahozza az SP, és megint megy tovább. És nagyon vicces, hogy mész. Igazi versenyző segítő. És amúgy meg ugyanaz az életérzésem, ha emlékszel a Hyundai Tucsonba. A dízel keregés. Amikor az idei évadban a két SUV autót hasonlítottuk össze, kiderült, hogy a Hyundai Tucson mennyire kellemes és lágy futóművel rendelkezik. Sajnos az időeredménynek ez nem tett feltétlenül jót, de normál használatban mindenképpen fontos szempont lehet. Én nekem a Lincoln jutott eszembe. Hát jó, a Lincoln közelebb volt, csak ebben még a dízel keregés is benne volt, és ugyanúgy ilyen, hát akkor valami klasszikus zene menjen, igazából semmi nem zavar. Körülbelül. Repkedtek a madárkák, minden. Csoda, ugorjunk át akkor az Insigniára, ugye 260 lóerő. Igen. 260. Mindjárt máshogy hangzik. Megint én Nem nyertem. megy. Megyek én most már, mehetsz te is egy jó. Jó, azt mondja, jó. Hát most én is benne vagyok. Jó. Head-up display kell? Persze. Head-up disc mindenképp. Mindenképpen, és ha lehet navigációs üzemmódon mutassa, hogy merre kell menjél. Van sportgomb. Meg a intelligens lámpáját is kapcsolt be. Még rá kell jönni, hogy kell kikapcsolni mindent. Na, kész. Ezt közben szerintem elfújhatnánk, mert igen? Szexi a hangja, de már nem kell. Mit látsz? Hát itt a guminak lettek problémái. Igen? Meg. Ezek most lettek? Úgy érzed? Nem tudom, de ez nem annyira jó. Ez borzalmasan néz ki, ez az igazság. Olyan, mintha egy konzervítóval végigmentek volna. Fiatalok, mehet? Mehetsz. Jó. Lehelte valami a gumiját a Fordnak? Ne, biztos, hogy nem. Elromlott. Szép ez a kocsi. Igen, szebb, mint volt. Sokkal. Mondjuk volt honnan. Ugyan a formavilág nem befolyásolja a teljesítményt, de ha már Csabi említette, azért nézzük meg, mit tudott az előző Insignia. A Szent Gotthárdi 1,6 literes turbomotorral szerelt változat volt a vendégünk 2014-ben, amivel mindkét pilótánk 52,6-os időt tudott teljesíteni. Nem hiszem, hogy ebbe túl sok maradt. Csabi a motorerővel nem volt elégedett, Jani pedig a kocsi súlyát méltatta. Ez például minek bele, mert a motor nincsen erős, hogy elfogassa a kereket kb. Vajon az új modell agilisabb lesz? Nagyon kíváncsi leszek rá, azért 260 lóval. Kár, hogy téli gumi van rajta. Hát eleve azért egy jó rajtot kéne venni. Összkerekes. Igen. Ma szerintem a téli gumi lesz az óriás baj. Elindult. Nagyon szépen indult el ráadásul. Még nem csúszott meg alatta, még ott se, az meglepő, mert az a kedvenc kanyarja. Nagyon-nagyon lendületesen mozog az első három kanyaron. Ott egy picit olyan lassabbnak ér. Igen, de nem vészes. Na nézzük az egyenest, meg a féktávot majd. Viszont az egyenesben de gyors volt, te jó Isten! Oda beesett. Igen, ott lett is baj, túl gyors lett, és a másodikba be is hullott. Felháborítóan gyorsan megy egy ilyen nagy tevéhez képest. Meg a téli gumiához képest. Igen. 4 kerékkel csúszva gyorsított ki a kanyarból. Szépen mozog. Jézus! De kár, hogy ott benézte. 51086. Az jó. Az jó. Az jó. Szerintem az ilyen. Az egy ilyen autóból. Fú, az nagyon, az jó. Chevrolet Camaro 2012 mögé, Opel Adam S elé. Adam S, igen, azt hiszem az valami 140 ló volt talán, vagy valami ilyesmi. Az jó.
Jó, azért ez nem egy 50 alatti autó, de... Nem. Gyorsan, még megáll a gumi. 51-0. És igazániból azon az egy hibádon kívül, mondjuk az nem volt kicsi, igen. De nagyon gyors. Hát nem estem le az útról, de ugye lelassultam teljesen. Igen, de olyan gyors volt az egyenesben, hogy ilyen azt néztük, hogy Jézus. Jó, hát kicsit csúszkált még magad, meg hogy hát nem ebből a akarok kanyarból megállni. 4 kerékkel úsztattad ki, úgyhogy Igen. Csabi, menjél is, igen. Amikor arra gondolsz, hogy tolni fogja az elét, akkor nyom rá egy gázt. Igen? És befordul. Elúsztattad itt 4 Ugye ebben kerékkel. nyomaték vektoros összkerékhajtás van, tehát Óriási kerekenként volt. variál. Óriási volt. Nyomaték, vektoros? Aha. Azért mondom, hogy vektorizálj itt egyet. Jó. Mutasd neki, hogy merre menjen. Ne hibázzál, és akkor beleférsz az 50-be. Viszont nagyon hülye hangja van bentről. 51-0, azt szerintem tök jó idő. Jó. Opel Adam S-sel 50, és Hát figyelj, nem véletlen, hogy Nem is tudom, mi akarta volt. András, hogy ezt kipróbáljuk itt. fél, ahhoz képest azt néztük, hogy mekkora test, és azt láttuk a mozgásán is. Te Nagyon ment el jó. a rajtból. Nagyon, hát összkerék. Hát jó, de hogy akkor is, hogy van Figyelj, ahhoz némelyik képest, hogy ilyen, téli gumi van rajta, ez nagyon jó idő. Én nagyon meg vagyok lepődve, nagyon tetszett. Kellett pár kanyar, rájöttem erre, hogy amikor olyan ortolósnak érződik, akkor rányomsz egy Rárugsz, gázt, és akkor akkor elviszik. el kell. Az első kanyar is se volt egyébként. Már az első balos, ahol Igen? most fog, ott is Pedig volt. pont azt néztem, hogy ott még nem csúsztál meg, de akkor nem láttuk be rendesen. Nem, ott az egy csoport. De a kedvenc kanyarodban nem úsztál be. Az első három az nagyon-nagyon szép volt. Sokkal gyorsabban Ott mentél egy át picit rajtuk. később tudtam kigyorsítani, ott még nem jöttem rá erre, hogy akkor gáz kell nyomni, ha ortolós. Ugye ez is tök furcsa, hogy egymás után... Olyan gyorsan jön, Az gyorsan jön. óriási a tempó. Sőt, hogy meg is tudott állni. Nem, olyan is majdnem. Ugyanaz. Ugyanaz. Ne jöjjön. Akkor a fék nem volt elég. Ne. Ugyanaz. Ugyanaz a hiba. Mondjuk ez legalább megnyugtató, mert akkor az a kocsi hibája, nem a tiétek, hogyha mindketten... Hát, szerintem sok volt. Valahogy mikor lejön a rázóról, utána nem akar megállni. Tehát Igen, ahogy mert felüss, nem. szerintem akkor a fék nem érzékel talajt esetleg. Igen, vagy igen, valami. és ugye elveszi a fékerőt. 52, 6, 55. Igen. Akkor sok lett a különbség, nagyon. Mindegy, az 51-0 az nagyon csodálatos. Arra nagyon büszkék lehetünk. De hogy ugyanazt megcsinálta. Úgyhogy még látta is. Azért az nagyon vicces. Ugyanott tudtok hibázni. Hát a hibával együtt egy másfél másodpercet sikerült kapnod, Neked még nagyobb de baj nagyon van. vicces, hogy sikerült ugyanazt a hibát elkövetni. Igen. Miért nem akarod megállni? Ezt nem tudom, de valahogy hogy egész addig úgy volt mindenhol, bár sok fékezés nincs benne, de ugye azt gondolja az ember, hogy jól megáll, de valahogy ott pedig nem, Jani hibájából nem akartam későn fékezni, rálépek a fékre, és nincs semmi. Ugye? És főleg ahogy nincs semmi. megtalálod a jobbot, Igen. utána egy főleg elmegy minden. Igen, ahogy hozzáér a rázóhoz, tehát nem egyenletes, akkor szerintem elvesz az ABS minden fékerőt, és kész, és csak megyek tovább. Gondolkoztam, hogy már teljesen egyenesen függön megyek, de... Akkor az operatőrnek az egy jó kép lesz, hogy Így is porolt, tehát láttuk, hogy van igen, baj. de csak a jobb oldala volt fűbe, úgyhogy Kicsit vesézzük ki vajon, miért lehet, hogy mindkét versenyző ugyanott és ugyanúgy hibázik egy autóval. Nyilván a legnagyobb sebességről való lassítás a sikán egyik lényege, és ha szeretnénk viszonylag nagy sebességet átmenteni a sikánon, akkor a lassítást kell minimalizálni. Ennek eredményeképpen volt már bajod több ízben, de az, hogy mindketten hibázzanak, egyedi eset. Szakmai szemmel elemezve a probléma abban rejlik, hogy az ABS fékasszisztenssel szerelt autók megzavarodnak, ha az ember a rázókövön átugrat velük. Ahogyan a képeken is látszik, mindkét pilótánk a sikán bejáratánál jobb oldalon, majd a bal oldalon is rámegy a pályát szegélyező rázókőre, amitől az ABS rendszer megzavarodik és nem engedi a fékezést a pedál lenyomásától függetlenül. Ettől persze mindjárt túl magasnak tűnik a sikán bejárati sebessége, ami jól látszik, hogy a Csabit még a margóra is helyezi. Érdekesség, hogy még a következő bal kanyarban is mindketten 4 kerékkel elcsúsznak, valamint, hogy Csabi a sikánban szerzett hátrányt húzza magával a célig. A túlzottan visszalassult autóval már nem tud újra lendületet venni, és ez rányomja bélyegét a végső időeredményre is. élményre egyébként összességében. jó pofa, de mondjuk az engem annyira nem döbbentett meg, vagy hogy Nem, mondjam. meg olyan tök Tehát hülye hangja van bennem. Furcsa, Igen. furcsa. Furcsa. Igen. Ha a kettő közül kéne választani, nyilván nem ide, hanem úgy utcára, középvezetőként. Mazda 6. Ez is egy jó válasz volt, köszönjük szépen.
nem szoktam. 5-ös BMW, tudom. Ne, hát azért Nem vitatkozik, ő is Mazda. árba más. Én egy Mazda 6 MPS-re gondolok, ami nincsen, de hát ha lesz. Hát ha várjuk, hogy hát ha lesz. Akkor köszönjük, hogy megint minket választottatok és néztetek. Ha szeretnétek velünk foglalkozni továbbiakban is, akkor tudjátok Facebook, YouTube, lájkoljatok, kövessetek. Köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok! Hogyha Isten császár csuhalja 180 ló, jaj de menőt, agyoncsap egy 1 literes 3 hengeres, Én megyek az is, jó, baj! Mi nagyon sok autót megvert. Igen. Az 1 liter 3 henger. Jézus! Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője.